Minden interakció újabb esély arra, hogy az alkalmi látogatókból lojális vásárlók legyenek. Ehhez viszont a fogyasztók azonnali választ és a saját igényeikre szabott személyes élményt várnak. Az Amazon Connect minden érintkezési ponton zökkenőmentessé teszi a kapcsolattartást, ami jobb üzleti eredményeket hoz és erősíti az ügyfélhűséget. A Connect AI agenteket épít a teljes ügyfélútba, így intelligens önkiszolgálást kínál és valós idejű támogatást ad a munkatársaidnak. Az AI elemzésekkel pedig növeli a hatékonyságot és csökkenti a költségeket. Az Amazon Connectben a munkatársaid az AI agentekkel együttműködve nyújtják a legjobb kiszolgálást az ügyfeleidnek. Minden kapcsolatfelvételi ponton átfogó képet ad az ügyfélelőzményekről, így csatornákon átívelő folytonosságot nyújt és proaktív kommunikációt tesz lehetővé. Személyre szabott ajánlásokat ad, és a problémákat azelőtt oldja meg, mielőtt feltűnnének. Ahogy a vállalkozásod fejlődik, az Amazon Connect azonnal bővíthető használatalapú árazással. Úgy kezeled a forgalmi csúcsokat, hogy nem pazarolsz erőforrást, és gyorsan vezetsz be új funkciókat előre lekötött licenszek nélkül. Ugyanarra az AVS biztonságra és skálázhatóságra épül a Connect, mint az Amazon.com, így minden ponton véd téged és az ügyfeleidet. Nyújts kivételes ügyfélélményt gyors innovációval. Ez az Amazon Connect. Kezd bele, még ma!